Sziasztok! Akik a 3-as paklit választották, őket köszöntöm, illetve mindenkit, aki csak úgy ide talált. Ez most egy olyan kirakás, ahol 3 pakli közül lehetett választani, ez a 3-as pakli, és az a kérdés tulajdonképpen, hogy mi a kapcsolat jelenlegi helyzete, és lesz-e változás a következő 1-2 hétben, és akkor ha lesz, akkor az milyen. Úgyhogy most meg is nézzük, el is kezdjük, hogy mi a kapcsolat jelenlegi helyzete, mit lehet erről tudni. Mit lehet erről a kapcsolatról tudni? Mi a kapcsolat jelenlegi helyzete? Mit lehet erről a kapcsolatról tudni? Kijött a gondolathamisság, állandóság, ellenség és tolvaj. Nagyon sok ebben a kapcsolatban az agyalás. Van is rengeteg hamisság is, sőt, állandósult benne a hamisság, nem őszinték egymással, vagy nem teljesen őszinték, mindenkinek megvannak a maga kis titkai, és vannak nagyon nehezítő külső körülmények is, amelyek hát nincsenek jó hatással erre a kapcsolatra. De nézzük meg, hogy mivel kapcsolatosan megy itt a gondolkodás, az agyalás, mire vonatkozik itt a gondolat. Mire vonatkozik itt a gondolat? Hát az egyik fél a saját otthonában szeretné igazából azt, hogy valamiféle mély lelki pozitív változás következzen be. Tehát azt szeretné, azon gondolkodik, hogy hogyan tudná ő előidézni azt, hogy itt szerencsésen alakuljanak az otthonában a dolgok, lelki szinten is. Vagy a lelkész itt jelentheti például itt az elkötelezett kapcsolatot is, és hogy az egyik fél azon gondolkodik, hogy milyen szerencsés ő azért, mert hogy van neki ez az otthona, és van ez a tartós kapcsolata. És akkor nézzük meg, hogy mire vonatkozik itt a hamisság, ki és miben nem őszinte. Hát úgy tűnik nekem, hogy a férfinek vannak itt a kapcsolat férfi tagjának, vannak itt nem teljesen őszinte gondolatai, megnyilvánulásai, mert ugye kijött az özvegyenből az utazás, a katonatiszt, a házasság és az örvendezés, és nagyon magányosnak érzi magát, amikor például ő távol van a munka miatt, például, ha úton van a munka miatt, viszont a házasságban, vagy ebben a kapcsolatában, ahol otthon van, ott ilyen elég felszínesek a dolgok, még akkor is, hogyha ezt ő úgy éli meg, hogy szerencsés, hogy neki van az otthona, és hogy milyen jó. Vagy pont ezért lehet, hogy itt ez a hamisság benne, hogy azt gondolja, hogy ő milyen szerencsés azért, hogy van ez a kapcsolata, van ez a párkapcsolata mondjuk, és ugyanakkor meg kijött ugye a hamisság, és hogy valójában csak
Ez egy felszínes kapcsolódás, itt semmi mély, őszinte dolog nincs ebben. És lehet, hogy ő ezt mondjuk elégségesnek tartja, mert hogy van hol lakni, enni, inni, néha szórakozni, jól érezni magunkat, és ha ez őt úgy gondolja, hogy kielégíti, akkor ez neki elég is. Bár amikor utazik, akkor szerintem sokszor rátör a magány, és olyankor úgy szembenéz magával. De nézzük meg, hogy mit jelent itt az ellenség. Ki az ellenség? Mi az ellenség? Mit jelent itt az ellenség? Lehet itt, vagy lehetett itt a múltban egy olyan beszélgetés, ami hát nem teljesen jól alakult, és ez hirtelen megváltoztatta a dolgokat, hirtelen visszájára fordította az addig úgy tűnt, hogy jól működő dolgokat, mármint ebben a kapcsolatban, és ezt jelentheti itt most az ellenség, és a tolvaj is, hogy tehát, hogy így ellopta a kapcsolatból a mit is. Megkérdezzük, hogy mit lopott el a kapcsolatból ez a tolvaj. Milyen értéket? Jó, tehát a tolvajra, hogy mit lopott el a kapcsolatból, arra kijött a pénz, a betegség, a bíró és a kevés pénz. Én azt gondolom, hogy kezdetben ebben a kapcsolatban nagyon is megvolt az őszinteség, és az is lehet, hogy nagyon is eleinte a pénzen alapult ez a kapcsolódás, és a tolvaj az meg elvitte belőle ezt az alapot, amire épült ez a kapcsolat. Tehát a tolvaj megingatta valójában ennek a kapcsolódásnak az alapjait, és ez vezetett aztán oda, hogy kiüresedett itt minden. Jó. Hát nézzük meg, hogy akkor lesz ebben a kapcsolatban a következő egy-két hétben valamilyen változás. Változnak-e itt a dolgok, mert hogy ez a kapcsolódás tulajdonképpen nem is tudom, hogy mitől kapcsolódás, mert hogy itt még a vágyak se nagyon jelentek meg, a fizikai vágyak, érzelmek meg aztán végképp nem. Tehát, hogy nézzük meg, hogy ebben a kapcsolatban következő egy-két hétben lesz-e változás, milyen változás lesz, tehát hogyan alakul ez a kapcsolat a következő egy-két hétben. Arra vagyunk kíváncsiak, hogy hogyan alakul ez a kapcsolat a következő egy-két hétben. Hát nem jól. Szomorúsággal indítunk, szerencsétlenséggel folytatjuk, féltékenységgel, örvendezéssel és kevés pénzzel. Vagyis, hogy elég szomorúan alakulnak a dolgok, lesz itt félelem, féltékenység, és kevés ok arra, hogy örvendezzünk, vagy örvendezzetek, akikkel ez a kirakás rezonál. De nézzük meg, hogy mit jelent itt ez a szerencsétlenség. Mi az itt a szerencsétlenség? Mi az, ami miatt majd a szomorúságot így át kell élni?
kijött rá ugye a betegség, a ház, a gyermek, az özvegyember és a pénz. És ez azt jelenti, hogy nem jól alakulnak a házban, az otthonban a dolgok, és a férfi tag, ő nagyon magányos, tehát az ő magánya fokozódni fog. Persze a nő is szomorú lesz, a kapcsolatnő tagja, vagy hát helyettesítsétek be, hogyha nem nő, akkor a nőt helyettesítő akárki. Szóval, hogy itt azért lesz itt a szerencsétlenség, mert hogy a férfinak a házában ott valami nagy felfordulás keveredik, ami vagy ő maga betegszik meg, vagy valami olyan dolog történik, ami hát az egész pillanatnyi nyugalmas helyzetet így felforgatja. Most lássuk, hogy mi a féltékenység, kire vonatkozik itt a féltékenység. Inkább ez itt félelem. Félelmet jelent. Félelem attól, hogy, és azt hiszem itt megint a férfi részéről lehet értelmezni, félelem a döntéstől, már nagyon feszíti a helyzet úgy belülről, mert így kívülről nem nagyon látszik, tehát úgy látom, hogy vagy a körülményeket nehezen éli meg, és nagyon nagy félelem van emiatt benne, és itt kijött ugye az ellenség a félelemre, az ellenség a bíró, a szerencse, a halál és a katonatiszt, ami azt jelenti az én értelmezésemben, hogy tehát nagy félelem van a férfiban, fél attól, hogy képes-e szerencsésen dönteni, képes-e úgy dönteni, hogy a jelenlegi munka dolgai azok szerencsésen alakuljanak, mert itt most én a munkát érzem, hogy azzal kapcsolatosan is neki vannak gondjai. De most megnézzük, hogy mit jelent itt a kevés pénz. Kijött rá az üzenet, az özvegyasszony, a házasság, a gondolat, a levél és az állandóság. Kevés pénz, ugye kevés az örvendezés, kevés a tiszta öröm, inkább ez csak ilyen felszínes örvendezés, kevés a kommunikáció, ha te nőként, nézőként nézed, és te mondjuk idősebb vagy a kapcsolatban, akkor kevés a kommunikáció, kevés lesz, mind a ketten keveslitek a kommunikációt, és itt a házassággal kapcsolatosan rengeteg agyalást megy. Én azt gondolom, hogy a férfi részéről is, persze a nő részéről is szerintem, de a férfi részéről is megmutatkozik, hogy nagyon sokat agyal, és nagyon szeretné ezt a gondolatait megosztani, hogy ami nő agyal. Illetve nagyon sokat gondolkodik, hogy ezt hogy lehetne hát pozitív irányba változtatni.
illetve arról beszélni, hogy hogyan lehetne ezt a helyzetet megváltoztatni. Hát az elkövetkezendő 1-2 hétre nem sok változás várható a jelenlegi helyzethez képest. Sajnos továbbra sem látszik jeleit semmilyen érzelemnek, sem vágynak. Ez egy nagyon megkövesedett kapcsolatot mutat, ahol beállt az energia, beállt minden pang, minden mozdulatlan, csak a gondok látszódnak, már kifelé is a kártyák, a lapok is azt mutatják, és nem látszik, hogy itt ezen valami nagy változás következne be. Remélem, hogy jobb irányba változnak a dolgok, mint ahogy a lapok mutatják, hogy most nem lesz igaza a lapoknak, és mindenkinek a lehető legjobban alakul a következő időszak. Köszönöm, hogy itt vagy, itt voltál, megnézted, meghallgattad, köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, és megírod esetleg, hogy veled ez hogyan rezonált, és minden jót kívánok mindannyiótoknak. Sziasztok!